Nagy szeretettel köszöntök mindenkit ezen a Tália kedvence című vetélkedőn. Hát miért is vagyunk itt? Ezt azért jó, ha tisztázzuk rögtön az elején. December van, az évnek vége, kicsit megfáradtan és elfáradtan. Úgy gondoltam, hogy ma egy picit lazítsunk, egy picit engedjük el magunkat, és bolondozzunk. Elvégre Luca napja van, december 13-a. Persze tegyük ezt a bolondozást nagyon komolyan, hiszen ez a színészet lényege. Nagyon komolyan venni a játékot. Biztosan látják és látjátok, hogy az Európa terem falait itt a Bencsvillában sok jóképű fiatalember portréja díszíti egész decemberben, mert hogy január 2-áig látható itt ez a kiállítás, január 2-áig megtekinthetőek ezek a portrék. Várjuk nagy szeretettel az osztályokat is. Úgy gondoltuk, hogy december teljék a színművészek ünneplése jegyében és a színház méltatása jegyében. Ezért kerül sor ma erre a vetélkedőre, amelyre benevezett 3 gimnázium. Sajnos többnek nem tudunk helyet adni, ezért itt mindig 3 csapat vetélkedik mindenféle tematikájú vetélkedőn, és így köszöntjük most az Arany János gimnáziumot, a Vasvári Pál gimnáziumot, illetve az Rényi Ilona gimnázium színjátszó szakkörös csoportját. Néhány tapasztaltabb arc is látható a csapatok között. Ők a mentorok, akik a Móricz Zsigmond Színház társulatából elfogadták ezt a meghívást, és majd tanácsaikkal, rutinjukkal erősítik a 4 tag munkáját a különböző fordulókban. De, hogy nekik se legyen aranyéletük, elmondom, hogy akárcsak az X-faktorban, itt is fordulónként meg kell majd várniuk a csapat egy-egy tagjától. Tehát már most nagyon figyeljetek, kedves művészurak, akik ma csak keresztnévvel szerepelnek itt, ma itt mindenkit megfosztottunk a vezeték nevétől, ma csak játszunk, és kicsit komolytalanok leszünk. Így aztán Ákost, Károlyt és Norbertet is arra kérem, hogy nagyon figyeljen már az első perctől kezdve, hogy ki miben erős a csapatban, mert szép lassan meg kell válniuk majd a leggyengébb láncszemtől. Ezt most csúnya kiejteni, de lesz ilyen, és erre készüljön fel minden csapatra. A zsűrire is kitérnék most már, hiszen akárkik bírálják el a mai fordulókat, elkezdeném akkor Petrától. A zsűrinek sem lesz ma vezetékneve, sőt még az előjáró doktori címet is elvettük tőlük a mai napra, de csak a mai napra, úgyhogy Petrát azért mutatom be, mert ő a Europe Direct-től van itt köztünk, és mint szervező szinte mindenütt ott van a város rendezvényein. Köszönjük! Edith tanárnő színjátszó szakkört vezet, és magyar tanár, ugye jól tudom. Ő a Szent Imre Katolikus Gimnázium tanárnője. Aztán László következik, aki majd szúrós szemmel figyeli a produkciókat, hiszen fotóművész, Forster Gyula díjas fotóművész. Köszönjük! De majd nagyon figyeljétek tényleg a szemét, mert olyan lesz, mintha egy bíróságon lennétek, úgy fogja nézni a produkciókat. Aztán Molnár Jánosné Beát, aki a Kölcsey Ferenc Gimnázium mozgatórugója, szervezője, mindenese. A zsűri elnökét gondolom nem kell bemutatni, szépen szerényen oldalra húzódott Horváth László Attila. Első körben mindenképpen azt kérném, hogy álljon föl minden csapattag, és kap 30 másodpercet arra, hogy elmondja, ki vagyok, Kati vagyok, tudok jódizni például, és például meg is mutatja, hogy mi az, amiben erős. És mindezt 30 másodpercben. Tehát ha valaki verselni tud nagyon ügyesen, énekelni, erre kap 30 másodpercet. Forognak a kerekek, mindenki elképzelte, hogy mit fog magából bemutatni a mentorának, illetve a közönségnek. A mentorokon kívül természetesen. És akkor elindulunk most betűrendben az Arany János Gimnázium tagjaival. Ki a legbátrabb, a fiúk vagy Liza?
Igen, van egy nagyon bátor jelentkező, majd urát óvatosan, jó? És akkor kapcitát fogom megkérni, végig vezessen nekünk a boldogat. Köszönöm szépen. Na szóval Lázár Csongor vagyok, Csongor, ugye majd napra csak Csongor a nevem, Arany János Gimnáziumba járok, színjátszó szakkört csak 3 éve űzöm, de imádom is, az az életem. És így nem gondoltam rá, hogy miben vagyok jó, de szerintem most énekelni fogok egyet. Egy kis karácsonyi dal Dear Martintól. In the weather I find it delightful, could you tell me it would be delightful? Since we're on the place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Köszönjük szépen, lefelé. Hát én Ádám vagyok. Én is az Arany János Gimnáziumba járok. Én már lassan 8 éve űzöm ezt a színjátszást. Nagyon szeretem, ezzel szeretnék foglalkozni, tovább haladni. Hát és én úgy gondolom, hogy az improvizációban vagyok a legjobb. Nagyon szeretek. És most improvizáltál ezek szerint, mert legalább másodperc, köszönjük szépen. Engem Lizának hívnak, én is az Arany János Gimnáziumba járok. Hát olyan körülbelül 4-5 évet drámázok, és úgy gondolom, hogy énekelni is tudok, és hát akkor énekelek. Óban ébred, majd az ünnep, minden percben nevet rá. Köszönjük szépen, nagyon jó. Pontos tényező. Én Marci vagyok, és hát nagyon tudok állni itt. Köszönöm szépen. Van megúszós változat. Jól nézzük a Vasvári Gimnázium tagjait. Kivel kezdjük? Károly már is irányít. Hát én Vasi vagyok, a Vasvári Gimnáziumból. Igazából már nagyon-nagyon kicsi korom óta, elsős korom óta színjátszózok, és hát a musicaleket szeretem a legjobban. Szóval így énekelnék egy népdalt. Jó. Vándor csalogányként szállnak el az évek. Elszálltak, köszönjük szépen. Én Fábián vagyok, a Vasvári Gimnáziumban járok én is, és hát gyakorlatilag ezt a színjátszást is még csak második éve csinálom, de hát egyenlően jó, nekem tetszik, és gondolkozok rajta, hogy ezzel kéne tovább tanulni. Ennyi. Van akkor használni a percet következő. Én Varga Renáta vagyok, Remi. Én is a Vasvári Gimnáziumba járok, 3 éve járunk színjátszóra. Nagyon szeretem a tanáraimat is, mert szerintem nagyon jó közösség, és szeretek beszélni. Engem Márknak hívnak, én is a Vasvári Gimnázium tanulója vagyok. A példaképem az a Bárány Frigyes úr, nagyon felnézek rá, nekem tényleg ő a minden. Aztán amit szeretek, a tanárokat idegesíteni és csajozni. Adott egy nagy zöld rét, a rét közepén egy hatalmas fehér papírlap, mellette egy üres, harmatos vodkás üveg. Az égből pici, de nagyon színes labdák esnek. Ez vagyok én. Barbesz vagyok. Nem pontozza a zsűri. Én Gréta vagyok, ez én Milán a gimnáziumnak. Hát szerintem az én erősségem az az improvizálás, valamint inkább a rendezgetés.
ugye nem fog énekelni. Én Gábor vagyok, az Zrínyi a gimnáziumból, és hát én úgy gondolom, hogy az erősségem az a szavalás, úgyhogy François Villonnak egy kis szösszenetét szeretném elmondani. François Villon a nevem, Párizs mellett szült a Loire engem, egy rőfkötés nyak. Én Simon vagyok, szintén Zrinyis, és én is improvizálni szeretek, inkább fél éve járok drámakörre, és hát egy kínos rendet szeretnék improvizálni. Köszönöm. Akkor most már véresen komolyan folytatjuk az első pontra menő fordulóval. Azt szoktuk mondani, hogyha kinyitjuk a különböző napilapokat, hetilapokat, hogy szörnyű, ami ezekben van. Dráma az egész élet körülöttünk, tragédia és dráma. Hát most azt fogom kérni a csapatoktól, hogy találomra bármelyiket kihúzzuk, csillaggal meg van benne jelölve egy cikk, amit dramatizálnia kell a csapatnak. 4-en vehetnek benne részt a mentor segítségével, aki majd segít ezt a kis nyúlpartnyi cikket dramatizálni, és itt előadjátok, de egy valakit mentsetek föl a feladat alól, mert ő másat fog csinálni. Addig oda sem adom, amíg elmondom, hogy mi lesz az 5. tag feladata. Tudjuk, hogy színházban a végszónak óriási szerepe van, alig várjuk azt a jó végszót, vagy várják, és ha nem jön, akkor milyen baj van belőle. Egy valaki közületek, kedves csapattagok, most végszót fog keresni. A végszók fontos drámák, magyar vagy külföldi drámák utolsó fontos mondataiból hangzanak el, és valahol a teremben itt vannak közöttünk. Picin sárga cetliken, szétragazgatva mindenütt, szék alján, asztal alatt, ablakpárkányon, bárhol, meg kell keresni azt a bizonyos sárga cetlit, és csak akkor kapsz érte pontot, hogyha megmondod, ki a szerzője, a műnek és mi a címe. Verseny, én, túl. Akárhol lehet. Uram, hogy én nem tettem meg a ilyeneket kell hol vannak ablakpárkányok, még a zsűri asztalánál is, a függöny mögött, bárhol keressük meg a végszót. Segíteni lehet. Könyök mögött is érdemes keresni. Jó, hát. Ezt hívják szurkolásnak. Csinál, hallgassuk az idézetet. Én nemes szívekkel egybe férkezni nem tud tágert viszont. Ki a szerző, és mi a mű címe? Bang Bang. Nagyon jó, és kiírtam. Így van. Ez 2 pont. Én meg hadd lássam végre kedves ládácskámat. Semmi betlen, semmi ma nem szabad. Tudja, most mondjad már. Nem én Jó, csapat fogja megmondani? Molière fösvény. A fösvény. De mindig tudod, mit hogyan kell csinálni. Picit lehet, te mindig tudod róla, Josom, mit hogyan kell csinálni. Úgy már más. Akkor a csapat 1 pontért próbálja. Tóték, örkény. 1 pont lett belőle azért, az is. Így szól a dramatizálandó cikk. Sióvi itthon, sióktatás gyerekeknek. Akár a nagyok úgy siklanak mini léceiken a mini korcsoport tagjai a Vidám Delfin iroda Sióviában. Az elgondolás volt a két pénztárcabarát, mert ajánlásuk szerint rendesen síelni, itthon kell megtanulni, és csak azután befizetni nagy külföldi ajánló családnak. Az iroda a sítáborok költségével is vetekszik, ugyanis a kicsikkel, juniorokat és felnőtt tanulókat busszal hozzáviszik Nyíregyházáról a legközelebbi sípályáig. A konkrét árakról és turnusok időpontjáról a Vidám Delfin honlapján lehet tájékozódni.
Ami fiú. Pizza! Sült krumpli? Hogy élvezi Pizza! a Élvezem. Sült krumpli? Ugyan már annyira Pizza! nem volt drága. Folyton csak terhetetlenkedsz. Tehát neked egyszer drága volt és pizza. Pedig ez igazán pénztelszedere. Hát pizza. Mondja meg. Sült krumpli. Pizza! Gábor! Igen? Gábor! Mit szólnál, ha ezután Nyíregyházáról busszal elvinnének egy nagyobb sípályára is? Hova? Egy nagyobb sípályára. Nagyobb síp! Én megyek. Én Ugye szeretnél, kisfiam? Persze, hát most tanultam, most tanították. Sült krumpli, Pizza. pizza, pizza, Pizza. sült krumpli. Vegyük egy pizzát inkább. Nem, de... Kapd el és sült Nem. krumpli. És ha én fizetném ki? Hát biztos, hogy te fizeted, én nem Utána tudom. nézek a Világzáró honlapján. Hát mindenféle van biztos, de... Mennyi? Mennyi is ez a sült krumpli? Neked ingyen. Nekem ingyen? Akkor melyik én is? Sült krumpli, Pizza. Nagyon jó. sült krumpli. Menjünk aukcióra. Menjünk. Nem baj, hogy nem használtátok fel a 3 percet, éreztük, hogy van és vége van. Köszönjük szépen, és a Vasvári csapatnak következik. Jó, de a házi meghirdetjük a zsűri tagját, hogy olvassak, vagy maradjunk akkor Edith tanárnőnél. Pillanatot várjatok, hadd fogjuk föl, hogy Kóstolja meg Magyarországot! A Sóstói Múzeumfalu hangulatos környezetében óriási gasztronómiai esemény várja a látogatókat szeptember 15-16-án, szombaton és vasárnap. A nagy hagyományokkal bíró rendezvényen a különféle tájakról származó népi ételek mellett helyet kapnak az agráripari termékek is. A Sóstói Múzeumfalu 2 napos gasztronómiai kavalkádjára több mint 150 hazai és hazánkkal szomszédos országok területeiről látogatnak el főzőcsapatok, hogy megismertessék a közönséget vidékük hagyományos ételeivel. Na mi van, Marikám, mi jobb főző? Hát jó, kis palauszlevest. semmi. Remélem jönnek sokan, azt megkóstolják. Az semmi. Megkóstoljam meg. Az én szögedi halászlevemhez az a fasorba sincs. Ezt majd a zsűri eldönti. Debrecen? Ott mit tudnak főzni a javasszonyok? Semmi? Finom, édes levest. Micsodát? Édes. Ezt kóstolja meg. Fő. Ez. Semmi. Maga kritizálja az én főztömet? A szegedi halászlevét? Kóstolja meg az enyém. Hallgassatok már inkább, hát úgyis az enyém lesz a nyertes. Azaz. Ez semmire való. Hát magától meg senki se vett. Ezt pont maga mondja. Azzal az ízetlen. Leveség. Kóstolja Úgy meg. van, úgy hölgyem. van. Kóstolja meg. Ne kóstolja meg. Még tele 6. Mehetek utána korkatba. Micsoda? Úgyis én nyerek. Most mondja meg a kedves zsűri, hogy a jó szakácsok a férfiak. Így van, vagy nem így? Ezek a nők, azt hiszik, tudnak főzni. A kutya nem menne meg a kutya nem menne. Mégis az asszonyok főznek otthon. Azt maguk meg állandóan otthon kritizálják, hogy ez már megint hideg, ez megint rossz, ez savtlan. Ez édes. Semmi nem jó. Semmi. Meleg a sör. Hát ez fel akkor, várj. Menjél. Johnny! Körbe fog! Halljad, most, egyen! Bob! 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 Gyerünk! Hé, ez beásott a föld alá. Nem érdekel! Ez benne van. Ez az. Te vagy a pankrátor. Bob! Hé!
Ja, az a tiéd volt. Jaj! Bob fele! Mi? Az egyik Bobot eltapostam, ez nem érvényes, én hazamegyek. De az enyém, Bob. Fogd meg aztán, 25 centi elég. Nekem az Ádám gilisztája sokkal jobban tetszik. Simogasd meg a fejét. Mindenki ismeri Arany János Toldi című művét. Ennek egy versszakát kell majd elmondanotok, de olyan stílusban, amilyet éppen Fortuna rátok bíz, mert ti fogjátok kihúzni, hogy melyik lesz így, úgy vagy amúgy elmondva. Kérek szépen minden csapatból egy jelentkezőt, aki szívesen megbirkóznak. Előadásmód. Vidáman kacagást visszafordítva. Ez volt ám az ember. Ha kellett a gáton. Nem terem a pálya. Hetet hét határon. Ha most feltámadna, s eljönnek közétek, minden dolgát szentvényvesztésnek hinnétek. Hárman sem bírnátok súlyos buzogányát. Palítja köveit, öklelő kopjáját. Elhűlnétek látva rettenetes pajzsát. És kit a csizmáján visel, sarkantyúját. Elérkeztünk ahhoz a szörnyű ponthoz, amikor a mentorok kapnak szót, mert egy valakit megneveznek a csapatból, aki a másik teremből fogja folytatni a vetélkedőt, onnan nézi majd székével együtt, több helyetek lesz, mindig egy kicsit több helyetek lesz, de valakitől meg kell várnotok. És nem fogadok előtt, hogy én nem tudok dönteni, valakit át kell helyeznünk a bench terembe. Gondolom, hogy önként vállalkozó nem lesz a csapatban. Akkor először szólítom Kegyetlen Ákost, hogy mondjon egy nevet. Én vagyok kegyetlen, vagy Kegyetlen. az nem lehet, hogy én megyek oda, és akkor leülök. Játszolj tovább. Önként jelentkező, van köztetek? Én komolyan kérdeztem, inkább első körben. Lehet, hogy mi úgy döntünk, hogy közülünk, aki önként vállalja ezt magára. Jó. Én szívem szerint nem. Én nem neveznék meg senkit, de nyilván nem vagyok ezzel egyedül. Akkor az nem legyen. Igen. Károlyt kérjük szépen. Menjek ki? Gondoltam, sírni fogok, mint a keresztes Ildikó. Nem mondom, a következő körbe. Nem tudom, hát én nem demokratizálok itt. Bízzuk a közös. Nem, azért van a Indokolni kell, vagy? Nem muszáj. Fájdalommentes halál jó inkább. Fábi János. És akkor Norbertet is megkérjük. Köszönöm a lehetőséget. És lehet az idő? Köszönöm szépen. Még egyszer, akkor legyen sima. Sima? Jó, szépen. Egy kicsit köthelyű lesz. Csillaga folytatják a nézelődést, meg a szópolást. A következő fordulóban megint a mentoroknak jut egy kicsit nagyobb szerep, mert hogy egy híres magyar regényt kell színpadra állítani, de a próbáját az egész sorozatnak. Tehát egy próbába fogunk bele kukkantani. Addig elmondom, mi a bűvös szék lényege.
Karinti Frigyesnek volt egy ilyen egyfelvonásosa, zseniális ötlet, kitalálta a bűvös szék fogalmát, amelyre, ha ráír az illető, igazat kell mondania, muszáj. Amíg áll, addig mondhat, amit akar, senki nem ellenőrzik, mihelyt leült, rögtön igazat kell mondania. A hazugságvizsgáló bőse. Jó? 3 szituációt fogtok kapni, mind a 3 másra. Amikor ültök, igazat kell mondani a szituációról, amikor nem, akkor bármilyen. Füllephettek. Megkérjük Horváth László Attilát, hogy tapssal irányítsa majd, hogy mikor ül, mikor áll az illető. Az a feladatot, mondjuk én leszek az édesanyád most, és meg fogom tőled kérdezni a matematika érettségi dolgozat délutánján, hogy sikerült az érettség. Hogy érzed, hogy sikerült a délelőtt? Tehát erre te fogsz ülve is válaszolni, meg állva is válaszolni. Jó, majd kapod a tapsot, hát nyilván állva indítunk, mert hát meg fogom kérdezni. Drága, édes egy Gábor. Hát hogy sikerült, amire annyit készült? Hát igazából szerintem a 100% az még túl kevés arra, amit én most nyújtottam. Hát ennyi készülés után te is tudod, hogy mindig minden házig megcsináltam. Mindig mindent, amit mondtál, én arra annyit figyeltem és annyit tanultam, hogy... Hát én ezt nem hiszem el, szerintem hogyha értelmesebben magyaráztad volna, akkor lehet, hogy valamit ki tudtam volna hozni belőle, de hát 2-es, ha még meg lesz, akkor... És hát ugyanakkor ugye persze a magamtól való tanulás, a szorgalom és minden más jó, amit te adtál nekem, azt hiányzott volna bizony, hogy ezek meglegyenek. Hát nem tudom, szerintem valami óvónőképző, vagy hát esetleg az ELTE az atomfizika szaknekem vagy a cipő felső rész én már nem tudom, vagy megyek utcát csinálni, annyit mondtál valószínűleg így lesz, de esetleg ugye a nagy hadronütköztetőben én ott leszek főszerepben, én leszek majd a kutatások vezetője, és hát szerintem megváltom majd az emberiséget felfedezéseimben. Vagy esetleg senki nem fogja tudni, hogy ki ez a paraszt, aki 21%-ra érettségét. Kukkantsunk be egy nagy magyar regény drámai változatának próbájára. Kérjük majd ide a rendező urat természetesen, aki vagy ideges, vagy nem, egy próbán, illetve a 2 színészt, aki előadja a jelenetet. Ő pedig folyton gondolom is találja. Kivel kezdünk, kedves zsűri? Átruházom. Most akkor az Arany János következik. Arany? Jó, akkor Aranyra indulok megint előre. Igen, kijönnétek. Jó vagy. Jó vagy. Tényleg. Csongi hol van? Figyelj, hogyha 10-szor van próba, akkor 10-szor van próba. Én is ezt mondom, 10 óra, nem 10 óra 5, igazad van. De jó vagy, tudom. Hát ezt nem hiszem. Ja. Jó napot kívánok, megérkezett, uram? Nem. Nem? Hány óra van? Nem hallom? Reggel. Reggel, nagyon reggel van. 8 óra. 8 óra. Probléma az óra? Nincs is órád. Miről beszélsz? 10 órára van kiírva a próba. Hány óra van? 10 óra 5 perc. 10 óra az 10 óra, nem 10 óra 5. 10 óra 5 perc. Így van, erről beszélek. Nézd meg, itt van Liza, hát itt tud lenni időben, igen. Mindig korábban, teljes szövegtudással, és jó vagy, jó vagy. Ahonnan tegnap abba hagytuk, tessék, hova mész már megint, a jóisten áldjon meg. Jaj, várjál. Hogy hagytuk abba tegnap? Szóval. Török. Igen. Hány török? 8000 török. 8000 töröknek hány keze van? 8000 keze van! Nem, esetleg 8000 szeme, az is csak jó munkák. Nem. Hány keze van?
Levágták. Nem úsztunk egész évet, tegnap elkülítsen komolyan, előről kell kezdeni minden áldott nap. Allahu Akbar! Ez neked 16 000 kéz? Ne haragudj. Tehát te így akarsz 16 000 kezet? Egy pillanat. Tehát nézd meg, látod? Ő egy gyönyörű magyar, de jó vagy. De ezzel akarsz ellene? Ne jöjjj meg. Ha nincs 16 000 kezed, esély. 16 000-szer! Mit csináltál este? Ne arra, hogy megkérdezem. Hát 11-ig együtt voltunk. Igen, én 11-kor hazamentem. És te? Én mentem teleposztán. Hogy jöttél vissza? 8 órakor jöttél vissza? Mikor sikerült kitisztulnod Törökországból? Még most sem. Figyelj, ne haragudj. Csak egy pillanatot beszélj. Hol vagy? Beszélnek egy pillanatot. Beszélnek a kerületen, nem emlékszem. Tehát ez így nem lehet. Kocsmából jössz, próbál. Tűz lesz, mondjuk vissza. Ne ülj meg. És nézd meg, itt van. Látod, teljesen készen van. Szép is. És jó. És te vágj ide. És légy szeszed, össze magad, szívd fel magad. Hadd lássam azt a 16 000 kezet, meg a 8 000 szemet. Mondom 8 000. Most jön az, hogy el kell foglalni. Vedd be. Támaszd neki a létrát. Azt próbáljuk tegnap. Jó, oké. Megy. Allahu Akbar! Jó. Nem. És a létra? Jössz a büfébe. Nem megyek a büfébe, biztos, hogy nem. Jó vagy. Kért ki addig, jó? Egyen vagyok. Gyere. Ennek a fordulónak az a címe, hogy Frankenstein Bahia. Az korrekt lesz. Amikor fölkattintom a fényt és meglátjátok az arcot, akkor csak akkor emeld föl a kezedet, ha biztosan tudod, hogy kit látunk a képen. Nem lesz olyan egyértelmű, jó? Van benne egy kis Frankensteini laboratóriumi munka. Csak ha biztosan tudod, mert 2 pontot kaphatsz, ha biztosan tudod. Ó, de ügyes valaki. Rögtön felezi az arcot, a fizimiskát, és akkor rájön, hogy pontosan 2 nevet is várok én. De mert látjátok az egyet, mondom, hogy Az 1 pont lesz csak, ha egy nevet hallok. Még csak egy nevet vállal valaki. Van 2 név? Lesz 2 név? Aranycsapat. Eperjes Károly. Itt is 2 van. Van, ott még csak 1 pontot kértél. Van 2 név? Nem. No, akkor az aranyi a lehetőség. Eperjes Károly és Fenyő Éva. Nagyon ügyesek vagytok. Elhisszük, ugye? Elhisszük, ugye? Jó. 2 pont, mind a 2 nevet hallottuk, tehát az Arany Jánosnak 2 pont van. Így van. Hasonlóan torszülött lesz a következő képen, de hát reméljük, hogy mindenki föl fogja ismerni. Ó, az Zrínyiek 2 nevet vállalnak? Komolyan? 2 pont. Mind a 2 megvan. Gábor, mondhatod. Az egyik a Hegyi Barbara. Így van. Hegyi Barbara megvan. Hallom a nevet. Hangosan. Ja, de hogy? Piros Ildikó, persze. A jellegzetes gödröcskének sarkán. Piros Ildikó és Hegyi Barbara. 2 pont. Megvan. Elnézést kérek. Nagyon tisztelem amúgy a művészeket. Mindkettő. Biztos, Gábor? 2 név lesz?
Csak egy pont lesz, akkor halljam. És Sota Irén? Nagyon jó. Melyik generáció? Miket tud? Az ifjú generáció. Hát ha ezt is megmondja valaki... De vajon ki a másik? Ugye itt a kérdés. Szinte egyszer emelte Márk és Ádám a kezét. Hadd tudjam, hogy egy név lesz, vagy kettő? Egy. Egy itt is, egy ott is. Jó, akkor számolok 3-ig, és kérem a nevet. 1, 2, 3. Jó, az egy pont megvan mind a kettőnél. De vajon ki a másik? Tényleg óriási. Nagyon jó, nagyon jó. Ugye? Ugye. Megvan. És az utolsó következik ebből a szörnyű feladatból. Szerintem megfejthetetlenül nehéz, de hát ha. De hát ha. Egy név lesz, jól gondolom? Egy név lesz ott. A segítő jó. Egy név lesz? Igen. Egy név lesz ott is. Itt is egy név lesz? Igen. Ádámnál? Vagy 2 lesz. Ott 2 lesz? Igen. Hoppá! Biztos? Biztos, hogy jó. Itt kettő van, biztos. Ott biztos 2. Tanúink vannak, biztos 2 Itt is van. 2 van. Mit teszek, hogy elhiszem, jó? 3. Kedves Zsili, most mit csináljak? Kinek A nyaklánc. Döntsek. Segítsenek. Írjuk le. Írják Az le? jó ötlet. No, ott van előttetek tollpapír. Hadd lássam a két nevet, hogy tényleg megvan-e, kire gondoltok? Hiszem, ha látom. Az Rényi 1 pontot kap, a Vasvári 1 pontot kap, és itt a Teli találat. Ugyanis Karádi Katalint mindenki eltalálta, de azt, aki mostanában színpadra viszi az ő életét, az nem kapott zsóka, mert itt vagyunk Nyíregyházán. Az Kosztola Adél. Csak annyira régi fiatalkori képe, de az Kosztola Adél. Bizony, ő az. Úgyhogy gratulálunk, nagyon ügyesek voltak. És az utolsó forduló jön ebben az első részben, amikor is egy valaki a csapatból kijönne ide, és bebizonyítja, hogy nagy levegővel sok mindent képes elmondani, hiszen egy színésznek a tüdejére nagyon nagy szükség van. Nyáron volt itt egy olyan vetélkedő, ahol Petneházi Attila, talán van itt olyan, aki látta az ő produkcióját, egy levegővel mit volt képes megcsinálni, ugyanazt, amit Sitkó Ernő a sportoló. Tehát a színészeknek bizony nagyon-nagyon sok téren is edzetnek kell lenniük, úgyhogy most kérek egy diákot, aki megállít a terem közepén, és egy levegővel annyi pontot fog szerezni, ahány színész nevet el tud mondani. Jó? Ha valaki fejből tudja ezeknek a férfiaknak a nevét, az már előny, de ha nem, akkor esetleg jól lát, el tudja olvasni. Hány színésznevet, a Móri Zsigmond Színház társulatából, hány színésznevet tudsz egy levegővel elmondani? Vaskó Bence, Rágy Zoltán, Balogh Gábor, Felinger Domokos, I. és Ákos. A levegős, igen, és úgy látom, igen, ide. Ez 5 pontot szereztél a csapatnak, köszönöm szépen. Döntés következik, egy valakit átküldünk a szurkolószobába, és utána 5-10 perc szünet, jó, maximum a 10. Most akkor Norbertet fogom megjelezni.
hogy kivel szeretnék folytatni a második részt, az rövidebb második részt, ki marad mellette? Gábor. Gábor megy ki, és a két lány marad. Károly. Aki előtted van? Hogy? Előtted van? Megint takar. Aki takar? Hát nem tudom. Legyen ez az indok, jó? Mindegyik nagyon ügyes. Károlyra gondoltam. Liza. Liza nagyon jó, de most onnan fogja nézni.